Sziasztok! Kezdem az elején. A kis tavaszi dekor, az nálam már kim van egy 3 hete, ha nem több. És majd látjátok a videóban, ami így a kávézós sarok átalakítására készült, hogy verőfényes napsütésben kezdtem az egészet, mert eddig még csak 8-a, tényleg, március 80, nőnap, boldog nőnapot. Szóval visszatérve a valóságba, szóval a múltba, tehát még csak 8-a van, de már szerintem eddig a február az egy kicsit barátságosabbnak tűnik, mint a március, de hát végül is amilyen februárunk volt, még akármi is jött, én azt gondolom, nem mindegy. Szóval nem ma kezdtem hozzá, nem ma fejeztem be, nagyon jó eső volt, sőt, igazából azért is kezdtem el ugye hamarabb a dekorálást, mert hát hamarabb. Mondtam a múltkori videóban, hogy szerintem egy kicsit korán van most a húsvét, ugye március vége, április eleje. Hogyha azt nézem, akkor mától számítva 3 hét múlva lesz húsvét. Hát ugye a tavaszi zsongás az már gyakorlatilag elkezdődött, ugye márciusra. És amikor lepakoltam először a karácsony, majd utána a téli dekort, a téli dekornál, hát ugye nagyrészt fehér cuccok maradtak ki, meg zöldek is, úgy az annyira most nem kellett, nem tetszett. Hagytam is kint direkt pár piros cuccot, mert jól esett, hogy van valami szín, valami kis pezsgés, és ugye bementem a kikbe, láttam a dekorációt, és nagyon sok lila meg rózsaszín volt benne, a pasztelszín, és én azt nagyon-nagyon szeretem, és főleg ilyenkor, ilyen tavasszal, teljesen vagyok tőle zsongva. És igazából azért is kezdtem el szerintem a korai pakolászást, mert kellettek a színek. Tehát, hogy én nem akartam egy fehér meg zöld februárt, hanem én ilyen lila és rózsaszín februárt akartam, meg virágokat, meg ilyeneket. Szóval így kezdődött nálam a zsongás. Mert hogy a legelső kis megmoccanásom az pont február 14-én, tehát 1 hónappal ezelőtt volt. Úristen, 1 hónap. Nem beszélve arról, hogy a kezdet az ugye az volt, hogy megcsináltam a kávézós teázós sarkot, kihoztam végre a 3 emeletes kínálót a konyhából, sikerült. Hát eddig kicsit nehezen tudtam elképzelni nélkül a dekorációt, de most sikerült, és majd látjátok a videón, hogy van egy olyan bevágás, amikor ezt a kínálót így elkezdtem pakolászni. De az az igazság, hogy már akkor tudtam, hogy nincs elég akkora dekorom, ami jól mutat a kínálón. Tehát ott szerintem vagy pici dolgokat kell rakni, de akkor mind a 3 emeletére, viszont ez egy eléggé nagy kínáló, tehát már az alsó tálcája is akkora nagy, vagy tényleg, hogy 8 bögre, de szerintem azt múltkor is mondtam, bocs, hogy ismétlem magam. Tehát, hogy nagyon nagy, és így pakoláztam fel a cuccokat, és úristen, annyira nem mutatott jól, de egy lényeg volt, hogy végre itt van kint, és végre tudok rá ilyen más dolgokat pakolni, és nem a karácsony, mondjuk az nagyon durva, hogy így fogalmazok a karácsonyi cuccaimmal kapcsolatban, mert én imádom őket. De a lényeg az, hogy azóta már be is szereztem pár dolgot. Úgyhogy arról majd lesz egy külön videó, ami meg arról fog szólni, hogy miket vettem még, mert ugye már van kikes. Kikeset mutattam, kikes meg te is. Ugye az volt múltkor, de azóta sikerült még pár dolgot bezsákmányolni. Sőt, még nincs is így minden, mert pont az előbb jutott eszembe, hogy van még egy konkrét csomagocska, amit várok. Bár, ha jól emlékszem, abban már csak egyetlen egy nyuszi van egészen konkrétan. Szerintem kisebb, mint az én nyuszómuszom, de hogy ő fog érkezni majd abba a csomagba, de szerintem hamarabb megcsinálom én ezt a szerzeményes, vagy nem tudom milyen videót. Annyira ki vagyok ettől a szótól, hogy szerzemény, mert amúgy jól esik azt mondani, hogy szerzemény, mert igen, a szerzeményem, csak olyan elcsépelt ez az, meg a haul videó, hogy ne tudjátok meg, amikor azon vagyok, hogy egy videót megnevezzek, és ez egy ilyen zsákmányos, vagy haul videó, akkor így csak rá vagyok hiszem, hogy már valamikor szinonimos utába beírom a szavakat, hogy adjatok már ki valami mást, mert olyan elcsépeltnek érzem, és én nem nagyon szeretem az ilyen elcsépelt dolgokat.
kivéve, hogy arról van szó, hogy karácsony, meg télhiány, azt nagyon a végletekig tudom emlegetni sajnos. De a lényeg az, hogy valahogy nem érzem magaménak ezt a két szót, ezt a haul, meg a zsákmányos. Pedig amúgy a zsákmányok, az amúgy nagyon jól ki tudja fejezni azt, hogy mit érzek a kis tucimmal kapcsolatban, de mégis amúgy olyan kicsi kincseknek is érzem őket, szóval mindegy. Tavasz, dekoráció, zsákmányos videó, kincses videó, az külön lesz. Most pedig azt szeretném megmutatni, hogy én hogy készülök. Szerintem elég olyan kis... Most nem érzem azt, hogy például ez a polc olyan lett volna, ez a polcos szekrény, nem talált úgy be, mint a karácsonyi dekoros. Ott ugye mivel rengeteg dolgom van, bőven volt miből válogatni, és nem mondom, hogy húsvéti cuccom nincsen, de mégis azt érzem, hogy nem sikerült olyan jót alkotnom, főleg ami a videó van, mint ami a karácsonyos dekorációkat illeti, illetve azóta már azért át van pakolva, meg kicsit finomodott a dolog, de ott azon melegében, amikor ugye felpakoltam azt a videót, akkor megcsináltam, és hát mindegy, majd úgyis látjátok, hogy milyen lesz, mert erről is lesz majd bevágás, hogy most hogy néz ki, mert már ugye van rajta égősor is, mert amúgy az még mindig nagyon hiányzik, tehát tényleg ősz óta én is kergetem a fényeket, és nagyon jól esnek ezek a pici apró fények, nagyon-nagyon szeretem őket. Van a másik szekrényben is mindenhol így próbálom azt megoldani. Most ráadásul például nekem ilyen hiányzik, hogy ez itt a szekrényről a hátam mögött, hogy itt nincs valami kis fényforrás, ami úgy barátságosabbá teszi legalábbis számomra itt a hangulatot. Úgyhogy, mint láthatjátok, ugye ezen a szekrényen volt egyébként voltak a gyertyák, mind ide volt besúvasztva, egészen a tetején. Na most oda a könyvek kerültek föl, a gyertyák azok szét lettek szorva, van egy kicsi ezen a nyitottan is, meg az átszekrényben is van. És egyébként nem hazudtadom meg magam, karácsonyi kollekciónak az egyik darabja olvad most a melegítőben, de szerintem ez az illat, ez a Twinkling Lights a Yankee Candle-től, hát ez az illat szerintem nem egy téli illat, ez nagyon kellemes, inkább ilyen öblítős, kellemes, jó illat. És ezt mondtam már többször is, hogy én egyébként tavasszal, nyáron, én bármikor képes vagyok ilyen karácsonynak titulált, vagy karácsonyi kollekcióban megjelent illatokat szaglászni. És szerintem, aki ismeri ezeket az illatgyártyákat, tudja, hogy olyan vetésforgóval, olyan gyorsan adogatják ki ugye az illatokat, hogy nem feltétlenül jelenti azt, hogy valami karácsonyi kollekcióban jelenik meg. Elkaptatom itt a kollekció szót is, rendben van. Szóval nem jelenti azt, hogy az illat valójában tényleg totálisan karácsonyi. De ez a Twinkling Lights, ez nekem Lights, ez annyira betalált, hogy fantasztikus. Egyébként szerzeményes videóban majd színszélyes tuccok lesznek, meg Flying Tiger-os. Múlt héten voltunk fent Budapesten, akkor már mondjuk fájt a kezem, nem tudom, mondtam az elején, hogy húztam, választottam ezt a videót, mert úgy egy bő hete úgy nem igazán érzem jól magam. Fura volt, két ilyen pattanások, meg olyan nyűgös voltam, mit tudom én, és nem azért, hanem azért, mert kiderült, hogy inhüvelygyulladásom van, most már biztos, beszéltem az orvosra, elmondtam neki, de csak telefonon, hogy mi történt és mit tudok csinálni, és nekem ilyen sose volt, és nagyon kellemetlen, hogy így nem esik jól semmelyik ujjamat behajlítani, meg fáj, itt például nem tudok hozzáérni a kezemhez. Borzasztó, de remélem, hogy hamar veszek rajta. És tényleg, ahogy hazaértem, megcsináltam pár dolgot, és puriztam be a tévéjel, így bekuckóztam, és így tévét néztem, amit egyébként nagyon nem szoktam, illetve tényleg csak a napi dolgokat végeztem el, és nem volt kedvem videózni, hangulatom sem volt hozzá, bizonyos problémák miatt. Tavaly is hasonló hangulatban voltam egyébként, de most úgy vagyok vele, hogy mivel levideóztam, hogy mi hogy készült, akkor frissiben, ha lehet ezt mondani. Szóval úgy voltam vele, hogy
ha már megvan, akkor megmutatom, meg most gyorsan felveszem ezt a kis intrót, illetve hát ez annál már jóval hosszabb, de mindegy. De hogy Bocsika, hogy így elhúzódott, bár most szerintem inkább önmagamtól kérek bocsánatot, hogy vállalásaim ellenére sem álltam ennek neki hamarabb, és itt ennek a mainak is azért, mert ugyebár 3 hét múlva húsvét, ha most még ezt átadom jövő hétre, akkor már megint március idusán jelenik meg ez a videó, és nem akartam már annyit várni. Jövő héten inkább a zsákmányos videót akarom elkészíteni. Ugye ebbe kezdtem bele, hogy Flying Tiger és mi volt a másik, mit mondtam? Jaj, CCS cuccaim vannak. Úgyhogy ahogy múlt héten fönt voltunk Budapesten, hát én beszabadultam az árkádba. Voltam még CC-be, Lizard, Mojito, basztikuli mindenhol, sőt, utána bementem a Sugárba, a Hárába, és 50% volt mindenre. Nem tudom, mióta tartott az akció, de azért már úgy lehetett látni, hogy eléggé meg van koppasztva a felhozatala, de ettől függetlenül megint sikerült zsákmányolnom 3 felsőt, és ilyen 2009-ért vettem 3 blúzt. Lehet, hogy ez lesz az a hónap egyébként, amikor a kedvences videó az össze fog vonódni. Nem mondom, hogy nincs februári kedvencem, de annyi nincs, amennyit szerettem volna, vagy ami megérdemelne egy külön videót, úgyhogy lehet, hogy az most nem lesz. De ami kicsit nem múlik. Kaptam pár nagyon cuki kis üzenetet. Köszönöm szépen az érdeklődéseket. Kérdeztétek, hogy mi van, hirtelen ki akartam mondani a nevét, párkánysétánya. Képzeljétek át, párkánysétány megvan. Köszönöm szépen. Nincs közöm sehol se elrakni a kis micses tartóimat, a házukon micses tartóimat. Úgyhogy párkánysétány édes virul. Azon gondolkodtam épp, és már amikor Budapesten voltam, ott is próbáltam mindenféle üzletbe keresgélni, ilyen pici kis makettfákat. Nem, a jobban szét kell néznem a Vinted-en meg a neten, mert arra gondoltam, hogy párkánysétány ilyen tavaszi, nyári, őszi, téli ruhában fog ott virulni, ahol ugye télen volt, mint karácsonyi kisfalu. Úgyhogy a házikók ott vannak, és ugye, aki emlékszik rá, hogy van a Flying Tigerből kis színes fenyő, milyen lila, meg rózsaszín is most. Azok vannak ott, mert nem találtam még olyan pici kis fácskákat, amik jól mutatnának, de mindenki szeretni majd folytatni párkánysétány fenntartását. Illetve mi volt egy? Ja igen, és a girlandot is mondtátok, hogy hol lehet kapni, és igazából, aminek én örültem, hogy lehet kapni a Flappóban is ilyen húsvéti girlandot, illetve nem csak húsvéti, tehát nem csak tojások vannak, hanem virágok is. Az is nagyon tetszett, de még nem vásároltam, pedig igazából nagyon jól néz neki. Nem tudom, azon még gondolkodom. Ugye még arról volt szó, hogy mikor lesz már videó, abból, hogy múltkori videóban azt mondtam, hogy elkezdtem a készülődést a tavaszra. Itt vagyok. Szóval, tényleg nem csűröm és nem csavalom tovább a szót. Innentől azt látjátok, hogy hogyan rendezkedtem itt a kis cuccokat, és mivel ez tényleg nem most történt, ezért még tényleg nagyon kis kezdetleges, úgyhogy bocsika, hogyha nem az jön át, amit most itt láttok. Nem voltam vele teljességgel elégedett ezzel a dekorációval, mert lehet, hogy még túl korai volt így lelkileg, mert nem éreztem, hogy olyan jó hatást tudok elérni vele, mint a karácsonyi dekorokkal, úgyhogy na mindegy, nem magyarázkodom már. Voilà. És boldog tavasz mindenkinek. Gyógyulással telít, hogyha valaki beteg esetleg. Köszönöm, megnéztétek ezt a videót, és sziasztok!
No, I'll leave it.